Visszatértünk a stúdióba, de meg sem ismerjük a díszletet. Érkezett hozzánk Gerlicki Zoltán elképesztő virágkompozíciókkal. A 7. Magyar Virágkötészeti Bajnokságon jártál, és gyönyörű alkotásokat készítettél. Elhoztál közülük néhány mintát. Mesélj nekünk egy kicsit arról, hogy mit láthatunk itt pontosan. Minden évben Tatán a Vízzene Virágfesztivál keretében zajlik az országos bajnokság, tehát a Magyar Virágkötészeti Bajnokság, és hát általában ez egy meghívásos verseny, 10 virágkötőt hívnak erre meg, az idén volt, aki nevezett is, mert nem volt meg az a 10 ember, aki nem felvállalta volna, úgyhogy ezért ketten neveztek is. Hát így a 10 versenyző közül összetettben 4. helyet értem el, és az a virágtáska, amit itt láthatnak, vagy láthattok, az pedig 3. helyezést ért el. Gyönyörű szép alkotások, ugye láthatunk egy fejdíszt, egy táskát, illetve egy csokrot. Kicsit mesélj róluk külön-külön. Jó, hát igazából a kiírásban a fejdísz, a táska is egy térkompozíció volt, de mivel ez egy egész nagy méretű, 1 méter x 2 méteres valami lett volna, ezt nem lehet volna ide a stúdióba elhozni, ezért készítettem egy csokrot, amit... Mivel most volt virággal egy mosolyért kampány, ezt a Magyar Virágkötők Egyesülete szervezi minden évben, ezért engedd meg, hogy adjam át neked ezt a csokrot. Köszönöm szépen. Ugyanis pont 28-án esett, és én itt így Nyíregyházán nem tudtam elrejteni csokrokat a nagy közönségnek, de akkor így ezt most te megkapod. Az idei kiírásban egy mennyasszonyi táska, egy mennyasszonyi fejdísz és egy háttér volt a kiírás, és igazából annak kellett megfelelni, hogy hordható legyen maga a fejdísz is, a táska is, tehát nem feltétlenül nagy extrém valami dolgokat vártak el, de hát persze azért mindenki próbált olyan növényeket használni, olyan formákat, ami kicsit azért elrugaszkodott, tehát nem teljesen azért a mindennapi, hétköznapi fejdíszek, illetve csokrok és táskák. Nem tudok elszakadni a gyönyörű csokromtól. Szerintem ennyire szép virág, még nem is alkotás nem is volt még a kezemben. Milyen virágokat láthatok itt most gyakorlatilag? Hát a kedvencem a Sandersonia, ez a kis lámpion virág, ez kicsit már a névjegyemmé is vált, így hiszen a bemutatóimban nagyon előszeretettel használom. Van benne Vanda Orchidea, egy piánó, nevezeti rózsa, krizantém, flamingó és dália, kraspédia, sorolhatnám, mert én szeretek többféle virágból kötni. Igazából a táskában is az előbb számoltuk össze, hogy több mint 15 féle növényt használtam. Én azt gondolom, hogyha minél színesebb egy csokor, hogyha többféle növényből készítjük, és mindegyiknek megvan a maga a kis formája, a mozgás formája, a színe, a színvilága, és hogy ezekkel lehet így egységet kovácsolni igazából. Hogy találtad most ki azt, hogy milyen színeket fogsz használni? Valójában ez is egy kicsit meglepetés volt, ugyanis egy narancsárga, rózsaszín, bordó és pasztel színeket akartam még hozzá, ilyen pasztel, nude és barac színeket használni. De amikor elkezdtük a táskának a alapját tekergetni, ugyanis ez egy elég érdekes technikával készült, sejemcérna van, fúróba be van fogadva egy hurkabánc, és azzal van föltekerve a sejemcérna ezekre a hurkafákra. Teljesen más színvilágot hozott elő, tehát egy kicsit olyan magentába húzta be a narancsárga, a rózsaszínt, és ehhez kellett utána a növényeket hozzáadni igazából, tehát maga az, amit terveztem, az egy kicsit másabb lett ezáltal, hogy a táska alapja ilyen színvilágú lett. Vannak ilyenkor kritériumok, amiknek meg kell felelni, vagy adott virágok, amiket kötelező felhasználni? Hát most igazából a kiírásban ez így nem szerepelt. Annyi volt a megkötés, hogy a térinstallációnál 70% növényt kell tartalmazni a térinstallációknak, a többi lehetett a kellék és a maga az installáció. Igazából maga a táska is, tehát meg szabadon használható technikákkal készülhetett, tehát lehetett volna tűzött is, vagy mondjuk ez fűzött és ragasztott és violázott technika, tehát úgy vannak benne a növények. Manapság már annyira fejlett a technika, hogy élő virágragasztók vannak, tehát egy ilyen hidegragasztó, amivel ragasztottuk ezeket a növényeket is valójában bele a alapba.
Ez egy ilyen drót alap, ami között flitterek, illetve gyöngyök vannak fölfűzve, és akkor ebbe kerültek bele a növények, illetve annyira fejlett már a technika, hogy van egy ilyen finishing touch nevezetű szer, amit a végén, ha ezzel lekezeljük, akkor hát akár egy 3 napot is kibírt ebben az időben, mert hogy ez Tatán a törökkori átjáróban van, és az egy viszonylag hűvös hely, tehát a hűvös helyen jobban kibírták a növények. Szinte ugyanolyan volt, mint amikor első nap elkészült. Én tudok egy kis kulisszatitkot, hogy itt nektek nagyon komoly időre kell elkészíteni ezeket a kompozíciókat. Mit jelent ez pontosan? Hát ezt valahogy úgy kéne elképzelni, mint ahogy az ilyen különböző konyhai show-kat látjuk most a tévében. Tehát meg volt adva, hogy a táskára volt 90 percünk, a fejdíszre 60 perc, és a 120 perc volt a térinstallációra. És itt rendesen mérik az időt, jönnek időben szólni, hogy akkor fél óra van, 5 perc van, és akkor kicsit stresszelik is az embert, hogy akkor úristen, még már csak ennyi. Igazából, és 15 perc szünetek vannak közötte, tehát az eléggé vontatott, vagy gyors tempóban kellett azért dolgozni, mert hogy tehát nem sok szünetünk volt a munkánk között. De talán úgy gondolom, hogy reggel 8 körül volt a kezdés, és olyan 1 óra körül már be is fejeztük magát a versenyt, és akkor utána jött a zsűrizés, ami megint egy hosszabb folyamat volt, mert valamikor 5 óra körül volt eredményhirdetés. Tehát az idén, megmondom őszintén, igen szép mezőn jött össze, tehát igen nagy nevekkel versenyeztem én is, tehát ifjúsági Európa bajnokokkal, és azt gondolom, hogy emellett én nagyon meg vagyok elégedve ezzel a negyedik helyezéssel. És azt tudni kell, hogy tehát európai szintű bírák is voltak, úgymond, mert akár a Lódry Csabát nézem, vagy akár a Kruzlis Ferencet, aki a Európa-bajnokságon, illetve most a világbajnokságon is, amikor a Mezővé Tamás harmadik lett, ő képviselte Magyarországot a zsűri körében. Tehát ilyen neve zsűrik, mert azt gondolom, hogy tehát méltán szép ez a díj, meg ez a harmadik hely, és hát végülis a táska is nagyon szép, hogy harmadik lett. Elmondták a hibáimat, tehát külön ez köszönet azért, hogy akkor utána szántak arra is időt, hogy mindenkivel körbe mentek, és elmondták mindenkinek, hogy mit rontott el, és most már innentől kezdve lejjebb tudok ezekre is figyelni. Hát mi gratulálunk ezekhez a díjakhoz, már tényleg gyönyörű, szép alkotásokat készítettél, és köszönjük, hogy behoztad ezeket ide. Én már külön köszönöm ezt a gyönyörű csokrot, és azt is, hogy itt voltál velünk. Én is köszönöm, hogy meghallgattatok, és hogy elmondhattam. További sikereket kívánunk köszönöm neked. Köszönöm szépen.